Úgy emlékeznek még az előző pillanatokra. A szabadidőpark most üres, csendes. Meghívást kaptunk polgármester úrtól egy több helyszínes helyszínbejárásra. Első helyszínünk a szabadidőpark volt, a szabadtéri színpad helyszíne, ahová a képviselőtestület elképzelései szerint egy fix, szabadtéri színpad épülne, amely minden igényt kielégít a jövőben. Ehhez egy tervezőiroda munkatársa és a képviselőtestület tagjai érkeztek meg, akivel közösen átbeszéltük a terveket. Második helyszínünk a művelődési ház volt. Itt jelenleg a tetőszerkezet részleges cseréje zajlik, valamint odabent a kazánok, illetve a fűtés-korszerűsítési munkálatok vannak éppen folyamatban. Solyom Sándor, a művelődési ház intézményvezetője megmutatta a terveit, elképzeléseit a képviselőtestületnek, valamint a majdani tervezőknek. Várhatóan megújulnak a belső dizájnelemek, valamint a hang- és fénytechnikai rendszer. A legizgalmasabb helyszínünk azonban a megépülő kilátó helyszínei voltak. Két lehetőség közül választhat az önkormányzat, mindkettő lehetőséget megvizsgálták egy drónfelvétel segítségével. Amint látják, 11 méter magasságból az első tervezett helyszínen ilyen a kilátás. Most fölmentünk 20 méter magasságba, ilyen magasra tervezi a testület megépíteni a majdani kilátót. Ha már itt volt a drón, megkértük kezelőjét, hogy menjen följebb, és nézzük meg, mi lenne, ha ez a kilátó sokkal magasabb lenne. A földről már szinte alig-alig látszott a drón, amikor 55 méter magasságba küldtük fel. Az 55 méter magasság közel 20 emeletes épület magasságának feláll. Ilyen a panoráma 55 méter magasságban. A másik lehetséges helyszín Berente és Alacska határvonalán található. Fontos szempont az önkormányzat beruházásánál, hogy az új kilátó mindenképpen önkormányzati tulajdonban lévő területen épüljön meg. Azok a távolban már alacskai területek.
Ahogy azt már említettük, a tervek szerint 20 méter magas lenne ez a kilátó. Ezért ezt a helyszínt is megnéztük 20 méteres madártávlatból. Megnéztük itt is 55 méter magasan, mit láthatnánk. Amennyiben ez a kilátó itt fog megépülni, de akár ez elképzelhető a másik helyszín esetében is, valamilyen országos túraútvonal részét képezni ez az állomás. Most pedig nézzük meg madártávlatból, milyen szép ékszerdobozban élhetünk.